mivel az eső utolért minket, így nincs más lehetőségünk, mi mára bezárjuk magunkat Lettország leghírhettebb helyére. Megérkeztünk a börtönhöz, amiről azt kell tudni, hogy Európa egyetlen turisták előtt is nyitva tartott börtöne, amit meg lehet látogatni, sőt itt is lehet aludni, amit ma meg fogunk tenni, és hát, hogy igaz vagy nem igaz, de a börtönnek a marketingje azt sugallja, hogy 100 év alatt egyetlen sikeres szökés nem volt innen. Tibor szerint annyira jól érezték magukat itt, a kiszolgálás is minden nagyon tökéletes volt, hogy nem is akartak megszökni. Lehet, hogy mi sem akarjuk majd elhagyni holnap ezt a börtönhotelt. Azt azért kétlem, de majd utána beszámolom. Az a mondás tartja, hogy minden embernek van egy téglája a börtönben. Most mi eljöttünk ide, a mi téglánké. Nem tudom, hogy kik akarnak még eljönni a téglájukért. Minden esetre 3 órát utaztunk ebben a fantasztikus időben Rigából, hogy börtönbe kerülhessünk. Itt a börtön. Keressük a bejáratot, ott egy I betű. Tibor nagyon örül. Hát, hogy önként jön, és nem hozták. De itt látok még bombákat is. Egy rakéta, mindegy. Mindegy, valami. Tibornak jobban csillog a szemeit, mint hogyha Hiltonba szállt volna meg. Otthon érzi magát? Otthon érzi magát. Itt úrként kezelnek, mert nyissák előtted az ajtót és csukják utána, de egy hotelban nem csinálják ezt. Tehát Tibornak titokban, mint kiderül, erre van igénye. Ott kuncog. Tibor jön önként és dalolva. A városkáról azt kell tudni, hogy eredetileg egy hatalmas katonai kikötő város volt, ahol civilek be se léphettek, csak engedéllyel. És a cellák ugyanúgy néznek ki, mint évtizedekkel ezelőtt. Itt lesz a szobánk, de a zuhany nem is ezen az emeleten van. Oké. Ez a szobánk. Okay. Megkaptuk a jó kis szúrós takarónkat, lópokróc. Tibor már elfoglalta, és megyek, megnézem, mit csinál. Tibor már ágyaz, jaj, de ügyes. Nagyon várta, hogy börtönbe kerüljön. Nagyon várta. Téglám eljött. Eljött a téglájáért. És megcsinálom az ágyamat. Jó illata van. Csak nem fehér. Hát jó, milyen vagy a börtönben? Angliában semmi nem fehér. Ugyanis Angliában nem mosnak külön fehéret és külön színeset. Mindent egyre raknak be. És itt nincs konnektor, nem tudunk tölteni, nincs wifi. Nincs. Wifi lehet, hogy lesz. Lehet, hogy lesz? Lehet, hogy lesz. Akkor az ablakunk. Ó, ezt tudod milyen? Ez nagyon menő volt, amikor Igen, kicsi régen paplan, voltam. Ez olyan paplanhúzat, amiben olyan paplant kell Ja, rakni, sejem. amelyiknek az egyik fele sejem, Igen, ez és színes volt. és ilyen szép. Ágy, ez Nem bírom elhúzni. Ez valami különleges. Nézd meg, milyen rugó van benne. Úristen. Rugós matrac.
Az enyém nem lesz olyan szép, mint a tiéd, de majd Mert te nem voltál katona. majd cserélünk Hát, el. nem voltál katona. Megcsinálom ezt, és akkor oda megyek te helyedre aludni. Ez nagyon izé, nézd meg enyém. Nekem az jó. Oda megyek. Akkor is betakarom. Megvan? Meg. Jönnek, megyünk megnézni a börtönt. Itt lehet belátni. Itt vagyunk bent a börtön elnök vagy igazgatónak a szobájában. Lenin papa itt van. Híres Jurosz TV. Lenin. Ott van még az összes fönn. Igen. Russia. Ellátba sokszor 10-15 ember is lakott. És hogyha nem fértek el úgy, hogy feküdtek, akkor neki támasztották a falnak. Kitámasztották hónai alatt, hogy ne csúszanak le. Szóval, aki extra büntetés kapott, az ide lett becsukva. Sztálin nagyobb festménye, mint egy életnagyság, hisz így, ahogy állok, magasabb, mint én. A mosdóra fél óra volt az embereknek, de nem fejenként, hanem az egész emeletnek, és úgy jött ez ki, hogy 1,5 perc volt egy cellára, de akkor is, hogyha 4-en, 5-en, 6-an voltak egy cellában, így el lehet képzelni, hogy nézett ki utána a mosdó, de a börtönőrök ezt abszolút nem bánták, hisz a raboknak kellett eltakarítani. Elhagyjuk a szobánkat. Cellát. Elhagyjuk a cellát. Egyik legrosszabb alvás volt az életemben. A cellánk mellé rendeltünk reggelit is. Rendeltünk egy rabreggelit és egy officer, tehát börtönőr vagy irodai dolgozó reggelit. Az egyik már megérkezett. Ez az irodája dolgozóké. A béken természetesen nem ettem meg. Megkaptuk a másik reggelit is, a rab reggelit. Elbúcsúzunk a Karoszta börtöntől. Rettentő éjszakánk volt. Én nagyon féltem, megmondom őszintén. De túléltük, aztán szerintem ilyen 2-3 órát sikerült aludni. A régi játszótér, valamint ilyen katonai laktanyák vannak itt ebben a karosztában. Ma már laknak bennük, apartmanházak vannak, de ugye ezek voltak régen a katonák szálláshelyei, lakásai. Ugyanis a családjaikkal együtt költöztek ide. És Karoszta egyik legismertebb, leghíresebb látnivalója, de szerintem a börtön után csak, az Oszkár Kalpaka híd. A gyönyörű, szép part, a fürdésre nem annyira csalogató zöld víz, amiért viszont itt megálltunk, az a több mint 120 éves Karoszta híd. Meghatározott időben a híd nyitva van, de hogyha esetleg nagy a szél, vagy valamilyen eltérés van a menetrenddel, akkor nem nyílik ki. És a helyiek webkamerán nézik meg. Ott el tud fordulni
Tibor azt próbálja megnézni, hogy itt a betonnál az, hogy tud kiviteleződni, de megnézzünk még valamit, aztán visszajövünk, mert ez nagyon izgat. Szent Miklós haditengerészeti katedrálisba jöttünk, amit 901 és 3 között építettek. És második Miklós cár is jelen volt a felszentelésénél. 1600 ember fér el benne, és... Foto. Foto? Yeah. Oh. Ja. Most jó bejöttünk. Most ima van. Belecsöppentem egy imába. Ugye 1600-an férnek be, most szerintem egy busznyi lengyel volt bent, itt láttuk a buszt, és a balti térség legnagyobb ortodox temploma volt akkor, amikor épült, lehet, hogy már van nagyobb. És rögtön itt a szomszédságában már itt vannak a lakóházak. Ez a főbejárata. Kis post-szovjet feeling. Visszajöttünk a hídhoz, aminek hasonlóan a londoni Tower hídhoz van egy időtartama, amikor nyitva áll. Mondjuk ott a menetrendhez van igazítva, de a lényeg az, hogy lehet tudni, hogy mikor nyílik ki, és az most pár percen belül, ha minden igaz, és szerencsénk van, meg fog történni. Ez a híd Lettország egyetlen ma is működő forgóhídja, valamint a világon is nagyon kevés van belőle. Itt tud elfordulni, Tiborunk megfejtette, az nem hagyta őt nyugodni, hogy van ez a fordulás. Poszt-szovjet sóhajok hídja, ahol meg kell csókolni egymást. Én. Most találtam ki. Szovjet romantika. Majdnem olyan, mint a velencei. Várjuk a nyitást, vagy a zárást? Hát a híd nyitását az úszás. Híd nyitásával egyenesen És valami történik. Már csöngetnek. Sorompó lecsukódott, bezár az a zöld kapu. Ez a híd ugye már több mint 100 éves, 120 körülbelül, és még mindig ugyanazzal a technikával működik, mint akkor. És most mi fog történni? De gyerekek is jöttek nézni. Tényleg azt nézik. Azt hittem, hogy csak itt bicajoznak, vagy ilyesmi. És most hall ott
És erre fog nyílni. Ó, és ott hogy mozdul el? Ez, amit a Tibor megfejtett, hogy ilyen félkör alakú, hogy elférjen. Csinálsz? És akkor itt fog előttünk kinyílni. Hát ez nagyon érdekes. Ott lehet látni, hogy szépen beveszi a kanyart. Интересно, почему та половинка на быстрее работает? Или хотя бы попробовать вот на эту трубу залезть. Már mindjárt ide ér. Tehát Lettország egyetlen ilyen forgóhídja. Aztán tovább jöttünk. Lehet, hogy csak eddig jön. Nem teljesen nyílik ki. Ott jön a hajó, amit most meg is várunk. És közben kiderült, hogy annak ellenére, hogy volt már elektromos áram itt Liepajában, amikor megépült a híd, sőt 1899 óta villamos közlekedett, mégis először ilyen óriási 1,5 méteres karral üzemeltették, és több ember tekerte egyszerre. Különböző áttételeken, ahogy hajtották kézzel. Szóval úgy kézi erővel fordították el a hidat. És befutott a hajó. Neki köszönhető, hogy ki lett nyitva a híd. Köszönjük a dudát! Köszönjük a dudát! Amint a hajó elment, a híd indul is vissza. Hát ez nagyon érdekes. Eddig gondoltam, hogy ezt nem is akarom már megvárni, de... Aha, szerintem igen. Igen? Lehet, hogy ez rövidebb akkor. És még mindig. Ott van már valaki. A másik az áll, ugye? Igen, már jön rajta valaki. Már mennek is. Karoszta erőd maradványai, amelyet a cári korszakban építettek, és azt teszi igazán különlegessé, hogy nem az ellenség robbantotta őket fel, hanem az, aki építette. Ez egyben be van dőlve. És megnézzük a másikat, amelyek már itt az egész sorozat benne van a vízben. Azon gondolkodunk, hogy lehet, hogy itt kellett volna fürdenünk. Ez igazán érdekes lett volna. Tibor meggyőzött, hogy hát ha vannak benne vasdarabok, valamint törmelékek. Igaza van. Megkeressük a lejáratot a vízhez.
árkon, bokron keresztül jutunk el a várt célhoz, és itt reméljük, hogy le tudunk menni a partra. Hát Tibor megállt, hogy neked. Igen? Ott? Innen fogunk tudni lemenni. De se baj, se baj. Tibor már majdnem lent van. Le is venném a szandálomat, csak előtt felhívta a figyelmemet, hogy hát ha vannak itt vasak. Mire ide jöttem, felmászott. Itt találkozik a szovjet múlt és a modern energia. Most kipróbáljuk a drónt. Búcsút is veszünk tőle. Hát ha örökre ott elveszik a tengerben. Szia drónocska! Reméljük még látjuk egymást. Szerinted elég volt így most az elsőre? Vagy még tovább küldöd? Visszajön? Gyere, gyere babám, gyere! Ha tetszett a videó, akkor lájkold, hypold, iratkozz fel, és tarts velünk a következő utazásunkra is.